Sziasztok! Ez itt a csajokamotoron.hu. A mai teszünk alanya pedig egy Brixton Cromwell 1200-as, szemmel láthatólag nagyon szép kis retro motor, de senkit ne tévesszen meg a külseje, mert hogy a régies típusú design az bizony nagyon is modern motort takar. Először is, ami rettenetesen feltűnő rajta, hogy a márkajelzés, a branding az tökéletesen működik, mindenhol látszik, el sem tudjuk téveszteni, hogy milyen típusú motorról van szó. Még ott van a lámpán is, és majd mutatok olyat, ahol fel van kapcsolva a lámpa, olyankor ez még világít is, ez a Brixton felirat. A másik, ami nagyon hasznos tulajdonsága, hogy gyárilag már az alapfelszereltség része, hogy bukócsővel, haspáncélral rendelkezik, illetve mindenféle védelemmel fel van szerelve. Ahogy mutattam, az előbb a lámpán is van egy ilyen rács, úgyhogy elég jól bírja a kiképzést. A széles Pirelli gumik egyébként nagyon jól fogják az aszfaltot, nagyon kényelmes vele kanyarodni, és én eddig még nem próbáltam, de állítólag ilyen lightosabb terepen, homokos, murvás úton is tök jól megy. Erről még nem tudok nyilatkozni, de azt kell, hogy mondjam, hogy aszfalton teljesen jó. Elől és hátul is kajaba villák vannak, az első az fix, a hátsó pedig állítható. Ennek köszönhetően nagyon feszes a futómű, én azt mondom, hogy érezni vele az úthibákat, de mégis nagyon stabil marad. Tehát nem olyan kényelmes a magyar utakon, mint mondjuk egy enduro, de mégsem érzed azt, hogy el akarna mászni bármerre, vagy megcsúszna, megborulna, kényelmetlen, kellemetlen lenne vele venni. Összességében egy nagyon stabil, megbízható jármű. Én most terepen nem igazán mentem vele, de ilyen utakra azért hébe-hóba rátévedtem, ilyen kisebb-nagyobb szakaszokra, és azt kell mondani, hogy igazából egyáltalán nem zavarta, simán elment rajta, nem csúszott meg, nem pörgött ki, nem volt vele semmi probléma. Szerintem egy hosszabb földutat is be lehetne vele vállalni. Én bevallom őszintén, eleinte féltem a több mint 230 kilós súlyától, de igazából az alacsony súlypont és a széles kormány annyira könnyű irányíthatóságot tesz lehetővé, hogy magától befekszik a kanyarba, és igazából nem kell vele különösebben izmozni. Egyedül a dugóban, a sorok között éreztem még egy kicsit bizonytalannak magam az egy hét végére is. Szerintem ez egyébként több gyakorlással megszokható, csak tényleg az, hogy viszonylag nehezebb is, meg szélesebben van a lábad, és ezért nem annyira tűnik kényelmesnek az, ahogy le tudod tenni. De ez nem azt jelenti, hogy ne lenne nagyon szórakoztató vele menni, ugyanis az 1200-as blokk az egész sok szórakozást tartogat magában. Kanyarogni abszolút nagyon jó vele egyébként, tehát tök élvezetes, most így átjöttem természetesen Esztergomtól Dobogókőig, mint ahogy a legtöbb pesti motoros, ha éppen csak egy fél délutánja van kanyarodni. Amiről most tudtam meg, hogy ez egy gyógyút veseknek, szóval nagyon élvezetes. Ami engem meglepett, hogy annak ellenére, hogy milyen bitang erős, valószínűleg így a formájából, jellegéből adódóan, de hogy nekem leginkább, ami tökre bejött, ez a 90-110-zel kényelmesen krúzolunk, tehát ez a nem rohanunk sehova. Egyébként, ha meg kell előzni egy autót, mert tötymörög előtted, akkor nem probléma, vissza se kell kapcsolni, húzol egy gázt és már ott se vagy. 110 Nm nyomaték van benne, és ezt az első pillanattól érezteti is veled. Gyakorlatilag nagyon óvatosan kell bánni a gázkarral, nem gondolkodik, nem kérdez, nincs holtjáték, meghúzod és megy. És ezt már alapjáraton is csinálja. Ha adunk rá egy kis gyújtást, akkor fogjátok látni mindjárt. Egy nagyon szép animációval bejelentkezik, ez a kedvenc részem, betölti az üzemanyagot, nem is kell tankolni, sajnos ez nem igaz. És van itt rajta egy módgomb, amit hogyha az ember elég hosszan nyom, akkor Eco módról egy ilyen csodaszép animációval átvált sportmódra. Nekem az a tapasztalatom, hogy Eco módban is eléggé brutális a gép, már ott is okozott meglepetéseket, amikor először elindultam vele, de amikor átváltottam először sportmódba, akkor olyan szavak jöttek ki a fejemből, amit igazából biztos, hogy az algoritmus rögtön letiltana. Utána az Eco mód kezdett egy picit unalmas lenni, pedig már az Eco módban is úgy voltam vele, hogy 130-nál még úgy húzott, hogy a Top Gun betétdala ment a fejemben, mert biztos voltam benne, hogy fel fogunk szállni. Na most ezt képzeljétek, ez sportmódban, ez még sokkal brutálisabb, viszont mivel ugye egy többé-kevésbé csupasz motorról van szó, ezért azt kell, hogy mondjam, a szélvédelem ehhez nem annyira partner. Én nagyjából olyan 130-140-ig éreztem kényelmesnek, 130 fölött már nagyon kellett kapaszkodni a kormányba, és nagyon át kellett gondolni, hogy hogyan engedjem el pár ujjal a kormányt, hogy tudjak kuplungot húzni és váltani 6-osba, mert ott már azért eléggé le akart vinni a menetcél.
A kezelőszervekről annyit, nagyon egyszerű és nagyon ergonomikus, igazából nem kell rajta sokat gondolkodni, az első pillanattól kezdve mindig minden kézre áll. Itt van egy módgombunk, amivel tudunk ugye váltani az Eco és a sportmód között, elakadásjelző, kürt és index, a másik oldalon pedig természetesen a kill switch meg az indítás, a kipörgésgátlót ki lehet kapcsolni, és itt lehet kapcsolni a lámpát is, amit meg is mutatok nektek mindjárt. Alapállapotban ugye a helyzetjelző, az itt mutatja, a kis világít nekünk szépen természetesen a Brixton felirat, és hát természetesen át lehet refizni, és akkor pedig egy nagyon-nagyon kellemes, sötétben is nagyon kellemes vele menni, nagyon jó fényt ad, nagyon jól bevilágítja az egész utat. Nagyon masszív járgány, ahogy a szalomban mondták, amikor elhoztam, hogy ami ezen fémnek néz ki, ez valóban fém is. Beleértve többek között például a tanksapkát, ami, hogyha napon hagyod, akkor egyébként kicsit kellemetlen a tankolás. Bár nem kifejezetten magas a jármű, az ülésmagasság, de ennek ellenére nekem a 160 plusz centimmel nem annyira kényelmesen ér le a lábam, mert egyrészt van egy széles ülésünk, és utána igazából még szélesebb alatta a motor, plusz még a lábtartó is viszonylag széles, és ennek köszönhetően, hát gyakorlatilag ugye innen indul az ember lába, és csak valahol itt ér a földre, tehát elég sokat kell pluszban rászámolni, a lábtartó előtt vagy mögött pedig nem annyira kényelmes, hogyha meg kell támasztani. A fékrendszer, az a Nissin fékrendszer is hát elég erős. Annyira, hogyha kisebb sebességgel mész, és még nem szoktad meg a motor súlyát, meg a szélességét, akkor azért óvatosan kell vele bánni, mert hamarabb áll meg a motor, mint hogy kitalálnád, hogy hova fogod tenni a lábadat, amikor megáll. Ami nekem még ergonomiailag egy kicsit kellemetlen volt, főleg így a nyári 40 fokokban, az az, hogy ugye alattunk, ahogy a blokk van, itt jön el a lábad, és gyakorlatilag ehhez folyamatosan végig hozzáérsz. Nem forró, de azért elég meleg tud lenni, meg a blokkból is elég jön a hő, úgyhogy inkább téli krúzolásokra ajánlom, mert arra nagyon kellemes. Az ülése nagyon-nagyon széles, és nagyon kényelmesnek látszik elsőre. Hosszú utakon azért egy picit kemény tud lenni, viszont az a jó hír, hogy a lábtartó, meg a tank, meg az egész úgy van kialakítva, hogy nagyon kényelmesen fel lehet rajta állni menet közben, tehát hogyha az ember beér egy településre, akkor egy picit tudja pihentetni a kissé elgémberedett popóját. A műszerfalon sok bütybröty nincs, fordulatszám, km/óra mutatja, hogy milyen módban vagy, ezt egyrészt kiírja, hogy Eco, másrészt, ahogy mutattam az előbb, hogyha módot váltunk, akkor az egész műszerfal teljesen átalakul. Jelzi az üzemanyagot, hogy állsz vele, nem fog meglepni azzal, hogy egyszer csak hirtelen elfogy belőle és nincs hova menned, hőfokot, és igazából nagyjából ennyi. De hát mi más is kellhet még. Viszont ami még nagyon jó, nem tudom mennyire látszik, de hogy itt egy ilyen kis gumi izé alatt van nekünk egy USB töltőnk, úgyhogy rá lehet kötni a telefont és lehet tölteni. Megpróbálom egy picit nektek fölvenni a hangját is. Nézzük, mi történik, ha beindítjuk. Itt jön ki a düm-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 düm, és egy ilyen diszkrét kis gázadásra. Remek, finom, barátságos hangja van. Nagyon kis kedves, dörmögős. A váltó pontosan, de határozott kattogással teszi a dolgát, és ezzel is hozzájárul ahhoz, hogy ez tényleg azt a klasszikus motorozós feelinget hozja ez a motor, akár csak akkor, amikor csak simán ránézel a garázsban, vagy amikor mész vele, tényleg ez a Born to be Wild-ot üvöltöd magadban, és mész a napnyugta felé. Összességében én azt tudom elmondani erről a motorról, hogy az egy hét alatt én nagyon megszerettem, nagyon jó vele menni, nagyon jó vele kanyarogni, hosszú egyenesekbe is nagyon jó vele menni, húzod a gázt, és tényleg húz, mint az állat. Nekem, ami egy kicsit talán hátrány, én városban napi ingázáshoz nem biztos, hogy használnám, mert a súlyát egyébként meg lehet szokni, a szélességét meg lehet szokni, ami viszont brutális, hogy itt a blokkból iszonyatosan brutálisan ömlik a meleg, és úgyhogy én ilyen második motornak simán bevállalnám, ilyen túrázós motornak, és tartanék mellé egy ilyen városi ingázót.